Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, és jöjjön, ahogy megígértem. A mai videóban fogunk arról beszélni, hogy hogyan válasszunk karaktert, mik azok a szempontok, amit figyelembe érdemes venni, talán, ha így lehet mondani. Ajánlom figyelmetekbe az előző videókat is, nézzétek meg egy egész kis sorozat, aki nem látta, vagy most érkezett a csatornához, ez a videóhoz. Ugorjatok el a csatornámra, egy egész kis sorozatocskát indítottunk el arról, hogy hogyan alkalmazkodjunk, ha újak vagyunk egy shooterbe, és a többiek már játszanak, mert én is egy kicsit az Overwatchba egy kevesebb idő után csöppettem bele, és hát persze szeretnék egy kicsit jól teljesíteni. Úgyhogy a mostani videóban fogunk beszélgetni arról, hogy hogyan válasszunk karaktert, és direkt rejtegettem így, mert nincs nagy csoda az egész mögött a karakterválasztás szempontjából, csak egy kicsit fel kell mérni, ugye a mai világban azért nem lehet elmondani azt, hogy nincs olyan ember, aki nem játszott volna shooterekkel már, vagy legalább ne kóstolt volna már bele, van aki többet, van aki kevesebbet, de egy valamire rájövünk azért, hogy szeretjük ezt, vagy szeretjük azt, tehát az ilyen apró dolgokat a shooterekben elkezdjük észrevezni, mit szeretünk, vagy hogyan szeretünk játszani, milyen fajta játékosok vagyunk, kempelősebbek, aktívabbak, zúzdábbak, taktikusabbak. Szóval ugye le lehet mondani, hogy nagyjából ugye megvannak a taktikusok, akik mindig megkeresik a oldalsó útvonalakat, mindig hátba próbálják találni az ellenfelet. Vannak ugye a kempelősebbek, ők a mesterlövészek, és ugye inkább meghúzódva egy sarokból kivárja, lelövi, és a többi. Vannak, akik egyenesen bele az akcióban, nem számít, hogy mi van, betörnek oda, és ott akarnak lenni a sűrűjébe, és ott alkotni. És mindezekkel semmi baj nincsen, mert mindegyik játékos hozzáteszi így az egészet, az egész csapat munkájához, hogy előrébb haladjon. Szükség van a sniperekre, szükség van a taktikusokra, és szükség van azokra is, akik bemerik vállalni azt, hogy a KD-jük nekik nem lesz olyan jó, mert ők a csata közepét élvezik, és nekik ez kell. Szóval egy kicsit sajnálatos, hogy a mai világnak a rendszere úgy van kirakva a shooterek terén, meg hát úgy általánosan minden terén, hogy az a jó csak, akinek pozitív KD aránya van, legalább 5-5 pozitív KD aránya van, és így csinálja, meg úgy csinálja a dolgokat, és akkor az a jó. Na valójában igazság szerint nem feltétlenül csak az a jó. Az is jó, hogyha valakinek ez kell, de ezt nem mindenki fogja elérni, és nem mindenki szeretné elérni, vagy inkább azon görcsölünk, ugye, hogy hát úristen, hát most mi lesz ott, hogy ott játszom a haverommal, és akkor a haverom az ő csinál egy 5-ös KD-t, én meg csinálok egy 0,5-öset, de most ő mit fog szólni, azt fogja szólni, hogy ő béna vagyok. Na most akkor azt a havert mellőzni kell, mert az az ember nem ismeri fel azt, hogy te így szeretsz játszani, te benne szeretsz lenni a sűrűjébe, és neked erről szól a játék. Én tipikusan olyan játékos vagyok, hogy én ott akarok lenni. Én ott akarok lenni a közepének a közepében, hogy 50 golyó között találjam, érzem jól magam, mert hát, hogyha sikerül 50 golyó között kiszednem 5 kill streaket, és még azt is megjegyzem, egyszer sikerül 10 évben, de az akkora felemelő élmény. Szeretek taktikázni, és még kevésbé szeretek sniperrel játszani. Mikor melyikhez van hangulatom a kettő közül, hogy taktikázás, oldalsó útvonalak, stb., vagy inkább bele az úzda közepébe, és leginkább az úzda közepébe vagyok, mert egyszerűen nekem, mint játékosnak nincs türelmem, hogy megálljak egy helyben, nincs türelmem, hogy megkerüljem a félvilágot, amire a hátukba érek, azért az egy-két killér, én egyenesen bele a közepébe, és ez így van rendjén, mert én ezt vállalom, én felveszem akkor a damage-et, és megadom az esélyt ahhoz, hogy a társam oldalról bekerüljön, megadom az esélyt annak a sniperesnek, hogy felvegye a megfelelő pozíciót, hogy amikor szükség van rá, akkor páf, miért? Mert ott középen a csata sűrében éppen belem fog foglalkozni másik 5 ember, és nem arra fognak figyelni, hogy kikerüli őket hátba, vagy melyik csipa néz rájuk szemből, úgyhogy karakterválasztás első részében így indul. Szóval az, hogy nyugodtan vállalt fel azt, hogy te milyen játékos vagy, te mit szeretsz a játékba, felejtsd el a KD-dat, felejtsd el, hogy mit követel tőled a társadalom, hogy
Érted, hogyha neked ahhoz van vágyat, hogy bemenj a csata közepébe, vagy ahhoz van vágyat, hogy oldalról kerülj, ahhoz van vágyat, hogy egész végig kempelőjátékot, ami még az Overwatch-ban még értelme is van, hogy a taktikai pozíciókat megtaláld egy csipával, és onnan fedezd a pályát, és annak is megvan az értelme, hogy bemenj az húzda közepébe, és annak is megvan az értelme, hogy kikerüld az egészet, és hátba lőd az ellenfelet, akkor azt csinál meg. Tehát döntsd el magad, hogy te mi vagy, mert csak akkor élvezed igazán a játékot, és másról nem szól, csak élvezetről, hogyha tudod, hogy melyik típus játékos vagy, és felismered azt vállalni, hogy te azt csinálod, és téged ez nem zavar, hogyha belehalsz. Belehalsz, ez van, de ott élvezed, és akkor is visszamész, nem? Tehát így sokszor ugye mondogathatod magadnak, hogy hát én így szeretek játszani, de úgy kéne játszanom, hogy nem így kéne játszanom, úgy kéne játszanom, megint nem azt csináltam, miért nem azt csináltam, hát felejtsd már el, azt csináld, amit szeretsz, és nem veszed észre, tehát így úton úgy fél észre, hogy akkor is ott kötsz ki, akkor is a csata közepében kötsz ki, pedig nem azt szeretnéd, akkor is az oldalsó útvonalon mész el, pedig le a csata közepébe akartál menni, akkor is fölmész kempelni egy helyzetben, még akkor is, hogy egy gépfegyveres választol, akkor is ki fölmész oda az ablak tetőbe kempelni, vagy a tetőre kempelni, szóval nem tagadhatod le azt, amilyen játékos vagy igazából. Na most, hogyan álljunk hozzá a fegyverekhez? Tehát Overwatch-ot, egy kicsit párhuzamot fogok vonni, az Overwatch olyan, mint a Battlefield. Ebből a szem mindenki látta, hogy milyen a Battlefield, vannak benne katonák, vannak benne repülőgépek, vannak benne tankok, vannak benne minden healerek, tehát a karakterek megvannak, és egy kicsit párhuzamot vonva, úgy választunk karaktert, ahogy más játékban választunk fegyvert. Nem a karaktert nézzük, hanem azt, hogy mi van a kezébe. Mivel lő. Most persze, kérdezhetek az, hogy mi van Genji esetében, neki dobócsillagai vannak, de a dobócsillag is egy fegyvertípus, tehát hogy alkalmazkodjunk ahhoz, hogy milyen fegyvere van, ez Genjinek milyen fegyvere van, egy dobócsillag, nem, neki nem dobócsillagja van, neki egy félautomata submachine gunja van, ha értek, mondjuk egy MP5K-ja van, most mondok valami, vagy egy MP5-je, hogyha éppen a kódra gondolok, vagy MK5 Battlefield, igen, MK5 Battlefield van, MP5-je van, hogyha kódban van, érted, akkor Soldier 76, az például ugye az egész Assault Rifle range-et befoglalja valakinek az, a Widowmaker egyértelmű, neki snipere van, akkor az I, ugye a Hanzo-nak az I-je, azt fel lehet foglalni, vagy I-nak, mert az is szokott lenni más shooterekben, de inkább az egy sniperről van szó, akkor a Reapernek a shotgunjai azok igazából ugye fegyverek, pisztolyok, de nagyon közel távra hadnak, tehát az tipikus shotgun, és a Reaperrel nagyon meg kell fontolni ebből a szempontból, hogy shotgun, és a shotgunt itt úgy kérte, ez nem annyira egyszerű vele játszani, mint a többi shooterekben, mész két lövés hallott az illető, vagy egy lövés hallott az illető, na itt tényleg trükkösen meg kell várni, be kell cserkészni az ellenfel, és úgy kell önteni a shotgunokkal, így kell csinálni, akkor nem is tudom, tehát vannak még ott ilyen gránátvetőszerű fegyverek, szóval ez legyen az irányvonal, amit követsz, hogy ne azt nézd, hogy konkrétan mi van rajzolva a kezébe, hanem az, hogy a többi shooterben, ha más shooterektől összesz, mit képvisel az a fegyver, melyik fegyvert képviseli, és úgy lehet esetleg kiválasztani azt, hogy kivel szeretsz játszani. Ezen szabály elől van egy-két karakter, ami így kivételt képez, és őre, mit tudom én, fölhívni a fél, például Reinhardthoz kell hozzáállni, hát inkább úgy, mint hogyha egy tényleg Battlefieldben egy tankban ülnél, szóval időnként van lehetőséged egyet lőni, és azt is nagyon be kell mérni. És ennyi. Tehát nagyjából, tehát ő az egy kicsit kivételes karakter, ő tényleg az a fal, ami viszi a játékot, tudja vinni előre. A többinek megvan a lehetőség, hogy frankon lőjenek. Szóval könnyebb a dolog velük, de ő egy olyan biztos fal, ami tudja ugye vinni a játékot előre, tovább a damage-et, de megvan rá a lehetőség, hogy egyet lőn, de azt jól be kell mérned, és jól kell időzíteni, és ő tényleg az a frankon support játékos, aki előre tudja vinni a csapatot, de ő azt hiszem, hogy egy külön rendszer egy kicsit abból, hogy hogyan játszunk vele, de viszont ha sikerül megtanulni, akkor nagyon jutalmazó tud lenni. Nos, ennyi lett volna a mai videó.
A következő videóban megesett, hogy beszélgetünk a speciális képességeket kiértékeljük, de az nekem is kell még egy kis idő. De addig is köszönöm a figyelmet, sziasztok! Delivered already.